Sziasztok! El se hiszem, hogy ez lesz az utolsó bevásárlós videó ebben az évben, amit feltöltök a csatornámra. Ma december 15-e van, és ma úgy fogok elmenni bevásárolni, hogy 2 hétre terveztem a menüt. December 29 hétfő lesz legközelebb az a nap, amikor idén utoljára elmegyek bevásárolni. Az már nem lesz egy akkora bevásárlás, csak szilveszter miatt is meg kell venni egy-két dolgot, mert jönnek majd vendégek. És arra gondoltam ebben a videóban, hogy kezdjük azzal, hogy elmondom nektek, hogy igazából most itt december 15-től év végéig mi mindent terveztem főzni, miket fogunk enni karácsonykor, mikkel készülök szilveszterre, és utána meg megmutatom, hogy akkor miket is vásároltam a következő 2 hétre. Szóval ide magam mellé, valamelyik oldalra, még nem tudom hova, kiírom nektek akkor folyamatosan a menütervet, hogy tudjátok követni. Puskázni is fogok, mert természetesen nem tudok mindent fejből. A mai napon maradékokat ettünk, mert még maradt ebből a spenótos csirkés lazanyából, és holnap fogok megint főzni. A holnapi napon sült paradicsomos tésztát fogok csinálni, amit már láthattatok talán a szeptemberi vagy az októberi miket ettünk összesítőben, most hirtelen nem emlékszem, de most szeretnénk valami húsmenteset enni, valami egyszerűt, és akkor ehhez fogok venni 1-2 alapanyagot. Majd mielőtt elindulunk a boltba, mondom, hogy mi az, ami amúgy van itthon, és majd nem fogjátok látni a bevásárláskor. Szóval ezt a sült paradicsomos tésztát csinálok most egy akkora adagot, hogy maradjon másnapra is, és akkor nem kell minden nap főzni. Amit még terveztem karácsony előtt, az egy zöldséges rizses hús. Ilyenkor arra gondolok, hogy ha nem csak egy sima rizses húst csinálok, hanem hogyha van itthon esetleg kaliforniai paprika, vagy sima tévépaprika, hasonló, ezt mind bele szoktam ilyenkor vágni, hogy egyrészt fogyjon el, és ezzel is egy kicsit gazdagítani az ételt. Savanyúság az van, mert csináltam ecetes lilahagymát, illetve még múltkor voltunk a metróban, és akkor vettem egy üveggel ilyen kovászos uborkát, tehát savanyúság ehhez az ételhez akkor már van, és ebből is mindenképpen 2 adagot fogok készíteni. Amit még csinálni szeretnék, az yakisoba, vagyis ilyen sült zöldséges tészta, és ehhez sem terveztem húst. Ez a yakisoba viszont ez csak egy napra fog szólni, mert ez inkább így frissen jó, mivel olyan tésztából van, ami másnapra már nem a legjobb állagú. Tehát például egy ilyen sült paradicsomos tészta, azok a durum tészták, azok ugyanolyan jók másnap is még, mint egy ilyen rámen tészta például, amit ehhez a yakisobához szoktam használni. Ehhez majd zöldségeket kell venni, ilyen yakisoba szószom meg van itthon. Akkor amit még szeretnék csinálni, az ilyen húsos batyú, tehát ezt a gyózát. Ezt is már párszor láthattátok a csatornán, meg most megjelent egy ilyen 8 kedvenc japán vagy hát ázsiai ételeink. Abban is szerepel, hogy hogyan kell elkészíteni, úgyhogy azt fogok majd csinálni, mert az is pont tudok annyi adagot csinálni, hogy azt egy evésre meg is esszük. Akkor lesz majd cézársaláta csirkemellből, ezt is pont azért, hogy 2 napig tudjuk enni, tehát kisütöm a csirkét, és ami itthon van zöldség, azt abból csinálok egy salátát igazából, de van még azt hiszem egy fél zacskó sült krumpli is, tehát hogyha ilyen giroszosan szeretnénk enni, akkor is van rá lehetőség. Tehát ez pont jó arra, hogy minden ilyen maradék zöldséget, azt elhasználjuk hozzá, és egy kicsit lightosabb étel legyen, és ezt mindenképpen 2 napra tervezem, hogy akkor enni fogjuk. És akkor már érkezünk is a karácsony, vagy hát szentestéhez, 24-éhez. Nálunk szenteste mindig halászlé van, és rántott hal majonézes burgonya salátával. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy nálatok milyen szokások vannak. Tényleg érdekel, hogy hasonlóan étkezünk-e ilyenkor, vagy sem, mert sokan vannak, akik a halat egyáltalán nem eszik, tehát nem is esznek karácsony környékén halat, de mi 24-én mindig ezt tesszük. Szoktunk az évben azért még enni máskor is halászlevet, meg így rántott halat, de azért ilyenkor ez nálunk elengedhetetlen. Ezt a szentestei menüt, ezt Ákos szüleinél fogjuk enni, és akkor 25-én megyünk le szüleimhez Siófokra, és akkor ott leszünk egy pár napot. Anyuméknál mindig van sült kacsa, lila káposzta, ilyen krumplis tócsni, ez
picit nem azt mondom, hogy így a németektől vettük át, de tényleg amióta az eszem tudom, kb. Így szoktuk enni a kacsát, és annó emlékszem, hogy német ismerősöknél láttuk azt, hogy ők így készítik ezt a krumplis tócsnit, és azóta anyu is mindig ezt csinálja. Na például ilyen, lehet, hogy egyszer van még talán az évben, de tehát karácsonykor mindig ezt tesszük. Előtte szokott csinálni egy nagy adag húslevest, és akkor 25-én ez a menü. Végigmondom a főételeket, és akkor utána elmondom, hogy amúgy majd én milyen sütikkel készülök, meg hogy anyuéknál milyen sütik lesznek, csak hogy esetleg ebből is akár így utolsó pillanatban ötletet adjak valaki másnak, hogy mit süssön. Na de akkor ugye ez volt 25-e, és akkor 26-án meg sörben sült csülök lesz krokettel, és akkor 27-28 maradékok fogyasztásra, mert hát ilyenkor az ember nem kis adagokat készít, tehát bőven van még a következő 2 napra is elegendő étel, és akkor ezeket fogyasztjuk el igazából. És akkor itt jön az, amit mondtam a videó elején, hogy 29-én leszünk újra, vagy hát 28-án este érünk haza, és akkor 29-én megyek el megint a Lidlbe bevásárolni. Viszont 29-én nem csinálok ebédet, mert a barátokkal megyünk el egy ilyen évzáró ebédre, közös ebédelés lesz majd egy étterembe, úgyhogy oda megyünk, és akkor 30-án csinálok lazacot, mert az van itt a mélyhűtőben, tehát azt nem kell venni, rizs, mint köretnek van, miszóleves, tehát hogy egy kicsit akár ilyen ázsiaisan is meg tudom csinálni, minden alapanyag megvan hozzá itthon. És akkor azt tesszük 30-án és 31-én ebédre, és akkor szilveszterkor meg jönnek a vendégek. És akkor szilveszter este meg jönnek vendégek, és idén úgy döntöttem, hogy csinálok vacsit. 6-an leszünk, tehát nem leszünk túl sokan, és akkor azért gondoltam, hogy legyen valami vacsora, azt megesszük, és akkor még mindig lehet hozni így ilyen apróságokat, rákcsának, meg hasonló. Tépett húst csinálok, tehát ilyen pulled porkot fogok készíteni, krumplipürével, csinálok hozzá salátát, és nálunk, ami még elmaradhatatlan elsőjén, az az, hogy lencsefőzeléket eszünk. Most, hogy ez virslivel lesz, vagy mivel, valószínűleg virslivel talán, ezt majd még meglátom. Tehát 29-én ráérek még a virslit megvenni, hogyha még lesz a boltban, de a lényeg, hogy nálunk lencse valamilyen formában mindig van elsőjén, és igazából nem azért, mert azt gondolom, hogy nem tudom, pénzt hoz a házhoz, vagy hasonló, egyszerűen ez lett a hagyomány, most már jó pár éve tényleg így, akár így kettőnknek is, az Ákossal, hogy lencsefőzeléket csinálok, és az is akkor egy akkora adag, hogy még másodikán is azt tesszük. Szóval főételek szempontjából ez lesz a menü így a következő 15 napra, hogyha úgy mondhatom. És akkor sütik, amikkel készülök. 21-én meg fogom csinálni a citromos linzert, 22-én megcsinálom a 4 rút beiglit, és akkor 23-án csinálok kókuszgolyót és sajtos rudat, amit láthattatok már valamelyik napi vlogban, amikor gyakoroltam. Az nagyon jó lett, és 3.-4. nap is még teljesen jó állaga volt. Abból most dupla adagot fogok csinálni. Úgyhogy én ezzel a 4 dologgal készülök, mert ebből adunk majd Ákos szüleinek is, meg majd szeretnék levinni anyuékhoz is, hogy akkor ott is legyen belőle. És akkor természetesen anyu is fog készülni sütikkel. Ezeket beszéltük meg, de biztos vagyok benne, hogy valami mást is fog csinálni. Ez így szokott lenni. És a lényeg, hogy mézes kalácsot fog készíteni, mert én úgy megeszegetem, meg szerintem az Ákos is, de amúgy tesóm szereti a legjobban. Meg hát ez olyan, ami eláll hetekig. Csinálni fog lipcsei krémest, illetve nem is tudom, hogy most ennek mi lehet a magyar megfelelője, mert ez is egy német süti, amit anyu már nagyon régóta csinál, Nuss Ecke, vagyis ilyen diós sarok. Igazából ez egy ilyen omlós, linzerszerű tészta van alul, és egy ilyen diós, habos keverék van rajta, és így van megsütve. Majd anya valószínűleg kijavít, hogy nem jól mondtam, de a lényeg, hogy így tudom elmagyarázni, és akkor direkt ilyen háromszögekre
vágjuk, és egy nagyon finom kis diós süti. Néha van, hogy csokiba is így megmártogatja, de én jobban szeretem csoki nélkül. Megpróbálok rakni ide képet, hogy tudjátok, hogy mire gondolok pontosan, vagy hogy mit magyarázok. Na de a lényeg, hogy ezek a sütik fognak így készülni ebben az időszakban. Itt is ismételten nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy nálatok mi az a süti, ami elengedhetetlen karácsonykor, hogy legyen, mi az, amit a legjobban szerettek csinálni is, vagy csak enni. Írjátok meg kommentben. Úgyhogy ez lenne így a következő 2 hétre, év végéig a menüterv, amit kitaláltam, és tényleg ennek megfelelően fogok bevásárolni, mert én karácsony előtt, meg már most így a hétvége felé én nem szeretnék boltba menni, hogyha valamit nem vettem, akkor azt nem vettem. Inkább most felírtam, hogy egy kicsit több legyen valamiből véve. Ettől függetlenül, mint mondtam, 29-én azért még elszaladok 1-2 dologért. És akkor igen, és akkor vége is az évnek. Hát amúgy szörnyű ebbe belegondolni. Mármint én nagyon szeretem ezt a karácsonyi időszakot, de ilyenkor tényleg csak ledöbbenek azon, hogy már megint eltelt egy év. Na de, nem a panaszkodásról szól a videó, mert hát egyrészt örüljünk annak, vagy hát örülök annak, hogy megtehetem, hogy elmegyek a boltba és bevásárolok karácsonyra, szóval tényleg nem szeretnék panaszkodni. És akkor még gyors a menühöz, hogy mi az, amit nem fogok venni. Egyrészt ilyenek, hogy rizs, bulgur, kuszkusz, tészták, ezek mind vannak itthon, tehát ilyesmit nem fogok venni. Pont emiatt is találtam úgy ki ezt a menüt, hogy minél kevesebb alapanyagot kelljen vásárolni a boltban. Zöldség felhozatalból még van 2 darab kaliforniai paprika, van egy egész rúd uborka, talán 2 szem paradicsom. Gyümölcsökből meg van még 3 banán, meg 3 alma. Ennek függvényében megyek akkor a boltba. Na, de akkor nem is húzom tovább, akkor elszaladok a boltba, és mutatom is, hogy miket vettem. Jaj, megérkeztem. Jól kimelegettem, de közben fáztam is, szóval ez egy ilyen nagyon jó kombináció, amikor bent a Lidlben már folyik rólad a víz, de mire bepakolsz mindent a kocsiba, addigra meg megfagysz. Na, de a lényeg, hogy vettem pár felvágottat, mert az, hát még van egy kevés abból a csirkemell felvágottból, amit csináltam 1-2 napja, de most gondoltam, veszek 1-2 felvágottat, ilyenkor mindig nézem, és azt mindig mondom, hogy meddig jó, és ezeket szinte mind, ezt a 3-at el kell fogyasztani, mielőtt elutazunk, és ez a 2 meg, ha 28-án este, vagy 29-én reggelire kell valami felvágott, akkor van, és 29-én meg úgyis megyek. Itt van egy sajt, egy edámi sajt, de majd lesz még másik fajta is. Kicsit össze-vissza pakoltam a kocsiba, szóval nem teljesen logikusan jönnek a dolgok. Banán, összesen ez 11 darab, mint mondtam, van még 3 darab. Akkor vöröshagymából, ez most 4 darab, de szép nagy fej vöröshagymák, 4 darab bőven elég lesz. Vettem fokhagymát, fürtös paradicsomból egy jó nagy adagot, egy pár szemünk van még, almából 5 darabot, ebből is, mint mondtam, 3 darab van még, 4 darab citrom, ez kifejezetten majd a sütikhez, és akkor ebben a szatyorban volt még egy ilyen kesudió, meg egy vegyes magkeverék. Nem tudom, hogy mindenki fog-e férni ide, igyekszem egy kicsit helyet csinálni, és amit már mondtam, azt félretolom. Akkor a szokásos mangó áfonya, mindegyikből még egy ilyen negyed van kb. Akkor vaj, hát ebből 4-et is vettem, és mindegyik a sütik miatt kell, és azt hiszem egy fél van még a hűtőben, de konkrétan azt csináltam, amikor így írtam a heti menüt, és kifejezetten a sütiknél kiírtam egy füzetbe a receptet, hogy mi minden kell egy adott sütihez, és konkrétan kiszámoltam, hogy kb. Mennyi vajra, vagy tojásra, vagy lisztre van szükségem, hogy ezeket a sütiket itt a következő napokban elkészítsem, és ez szerint vásároltam, hogy véletlenül se legyen kevesebb. Úgyhogy 4 darab vaj. Akkor a darált hús, ez a húsos batyuhoz, ilyen salátasajt, vagy nem tudom minek mondjam, ez a fetasajt utánzat, ebből egyet, hogyha majd a
csirkemell salit csináljuk, vagy a cézár salátát, vagy hogyha ilyen gyrosznak szeretnénk megcsinálni, akkor legyen, és ez jó sokáig eláll. 2 darab mozzarella, ezek is mind januárban járnak csak le. 2 darab csirkemellet vettem, és most ezt a simát, nem a GMO-menteset, mert az nem volt egyáltalán. Mindegy, most úgy voltam vele, hogy ezt elhozom. Az egyikből, ha úgy van, felvágottat tudunk csinálni, a másik meg a csirke salátához, amit mondtam, ez a cézár sali. És akkor vettem, ez most azt hiszem, igen, 1,5 kiló lapocka, de ezt, hogyha így elpakoltam, el fogom felezni, és akkor az egyik fele megy majd ebbe a rizses húsba, a másik fele meg ott lesz a mélyhűtőben, hogy tartaléknak. Tehát azért majd látszik, hogy nem minden, amit vettem, fog teljesen elfogyni ez alatt a 2 hét alatt, de azért van, amit kimaxoltam. Akkor ez a high proteines műzli, ezt nagyon szeretjük. Jött egy túró, csak a szokásos a reggelikhez, ugyanígy a görög joghurt, ebből is 2 darab. Már rájöttem arra, hogy azért jobb, hogyha úgy mondom a bevásárlást, hogy közben pakolok ki, mert akkor biztos nem marad ki semmi, mert múltkor is, amikor nem is tudom melyik videónál volt, hogy megvágtam, és láttam, hogy 3 terméket is lehagytam teljesen, hogy mondjam. Hát láthattátok, csak én nem említettem meg. Kifejezetten a sütik miatt, ugyebár 2 darált mák a mákos beigli miatt, kókuszreszelék a kókuszgolyó miatt, darált keksz ez a kókuszgolyó miatt, és még van egy fél csomag darált keksz, az pont elég lesz majd, ami a beiglihez szükséges. Extra szűz olívaolaj, ezt már nagyon régen vettem, mert leálltam azzal, hogy ezzel süssek, meg hasonló, mert más is írta, de én is tényleg jobban utána néztem, és hogy ezzel csak max salátát, vagy pirítósra szabad rakni, ezáltal ez nekünk nem tudom, egy fél évig elég most már, de tehát jó, hogyha van itthon, mert azért nagyon sokszor eszünk salátát, illetve a pirítósra szokta Ákos néha egy kicsit így ráfolyatni, mert ő nem szereti a vajat, én meg a vajas pirítóst imádom a legjobban, szóval most ezt is megtudtátok. Akkor 2 darab habtejszín, elvileg csak az egyikre lesz szükség, de inkább vettem még egyet, mert múltkor is, már nem is tudom, hogy most a brokkoli levesnél volt, vagy hogyan, de nem volt laktózmentes egyáltalán. Ez viszonylag hamar el szokott fogyni a Lidlben, és most úgy voltam vele, hogy veszek 2, mert ez márciusig jó, úgyhogy inkább legyen. És akkor ami biztosan el fog fogyni, így a következő 2 hétben, az a tojás, mert egyrészt, hogyha reggelire vagy vacsorára szeretnénk enni, de a sütik miatt meg simán el fog fogyni egy ilyen dobozzal, ha nem több. Jaj, kimaradt a porcukor. Na és akkor még egy pár nehéz termék, és a végére értünk itt a bevásárlásnak. Vettem 2 kiló lisztet sütik miatt. Vettem 2 üveggel most ebből a ginger shotból, mert az egyik az teljesen el fog fogyni, sőt több is, amíg itthon vagyunk, és a másikat meg levisszük anyuékhoz, hogy abban a pár napban is, amíg ott vagyunk, akkor tudjuk inni. Akkor a paradicsomszósz a sült paradicsomos tészta miatt, és 4 darab tej, amit nem tudom, hogy ide még kiférek-e. Éppen hogy... Igen. 4 darab tej. Na, és akkor még pont kilátszom itt a bevásárlás mögül, szóval összesen 41.825 forintot fizettem, és most így egyszerre borzasztó soknak hangzik, viszont hogyha belegondolok, hogy általában én ugye hetente szoktam elmenni bevásárolni, egy ilyen 25 000 forintot ott szoktam hagyni, 20-25 000 forintot simán, és még így is, hogy lesznek napok, hogy nem vagyunk itthon, ami ugye nagyon megdobta, az az, hogy 4 féle süteményt fogok csinálni, tehát nem tagadom, de én egyáltalán nem sajnálom rá a pénzt, tehát nehogy félre ne értsetek, nem sajnálom rá a pénzt, de ebből is látszik, hogy azért az ilyenek, a vaj, a tojás, ezek megdobják rendesen. Nekem ilyen ez a, hát majdnem utolsó bevásárlásom, legalábbis amit rögzítek itt nektek, mert a 29-e, amit kb. Egy szatyros bevásárlás lesz, arról nem fog már videó készülni idén. Az biztos, hogy nem ez az utolsó videó, amit láttok idén, mert szerintem lesz majd még ezen felül egy, de gondoltam, megkérdezem, hogy ti szoktatok-e
így ennyire előre elmenni bevásárolni így az ünnepek előtt, vagy mennyire hagyjátok így az utolsó pillanatra. Kíváncsi vagyok, hogy tényleg nálatok milyenek így a szokások. Én, mint mondtam, ha megtehetem, már most letudom, hogy ne kelljen menni boltba, mert ma sem voltak kevesen. Úgyhogy köszönöm, hogy idén ezt az utolsó kis bevásárlós videómat is végignéztétek. Remélem, hogy tetszett, és esetleg kaptatok ötletet arra, hogy ha még nem terveztétek meg teljesen a karácsonyt vagy a szilvesztert, hogy mit süssetek, főzzetek. Ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!